Dr. Osváth Márta vagyok, belgyógyász és onkológus főorvos. 1985 óta dolgozom itt a Tatabányai Kórház onkológiáján. Gyakorlatilag, amikor én ide kerültem, akkor csak nőgyógyászati onkológia és nőgyógyászati onkológiai gondozás, szűrővizsgálatok, gondozás történt. Gyakorlatilag nekem kellett megteremteni az onkológia teljes hátterét, és hát azóta onkológiai osztály működik. A szakrendelőben vizsgáljuk a daganatgyanús betegeket, operált és daganatos betegeket, és gondozzuk azokat sok-sok éven keresztül. A mai napon volt egy olyan beteg, akit 1988-ban emlő daganattal operáltak, és 10 évvel ezelőtt pedig vastagbéldaganata volt. A Pajzsok Klubján keresztül megismerkedtem Páncsics Ferenccel és az MTech céggel. Gyakorlatilag az MBO-n követően az emócióval már kezdetek óta ismerettségben vagyok, és alkalmaztam, én mindent magamon próbálok ki először. Nagyon hasznosnak érzem, és azóta is folyamatosan szünetekkel, de magam is fogyasztom, és az unokáimmal szoktam kupicázni. Ez azt jelenti, hogy reggelente egészségedre kívánom kis kupicával, és ők nagyon jól teljesítették az óvodát, nem voltak beteges gyermekek emiatt. Én itt betegekkel foglalkozom, gyakorlatilag a vastagbél daganata az első-második helyen áll a nők és férfiak körében, mind gyakoriságban, mind halálozásban sajnos. A helyzet az, hogy az emberek zöme vagy székrekedéssel küzd, vagy hasmenése van. Vizsgáltam biorezonanciával is ennek a hátterét, és igazából részben a meglevő baktérium, flóra hiánya, részben pedig bizonyos fertőzések, itt egysejtű paraziták, a Giardia lamblia az, ami gyakorlatilag nagy mennyiségben és majdnem minden embert érintően fertőzést okoz. A másik pedig, erről keveset beszélnek, a féreg és parazita fertőzésekről. Igazából az emberek zömének ételallergiája van, és nálam is kiderült elég későre, hogy tejsavra és tejcukorra és gluténre is érzékeny vagyok. Volt olyan betegünk, aki azt mondta, hogy 3 hónap emóciófogyasztása után megszűnt a tej érzékenysége. Valószínűleg helyreállt az a bélflórája, ami okozhatta a betegségét. Legtöbb betegnél hasmenés esetén használjuk, de az immunhatásait is ki tudjuk használni, az immunrendszer javító hatását, és nem egy betegünk beszámol arról, hogy nem csak a testi állapota változik, hanem a lelki állapota is lényegesen javul. Én azt gondolom, nagyon találó az emóciónév, hiszen hogyha a belegben rend van, akkor egészen más az embernek a hangulata, és az idegrendszeri állapota is máshogy működik.